Tisztelt ünneplő közönség! Mai iskolai ünnepélyünkön az 1848-49-es forradalomra és szabadságharcra Petőfi Sándor alkotásainak rövid szemelvényeivel emlékezünk. Felidézzük líráját a forradalmi látomás versektől 1846 tavaszától utolsó költeményéig, 1849. júliusáig, valamint az apostol két részletét a szabadság gondolat jegyében. Kedves diáktársaink! Az iskola minden osztálya képviselteti magát a szereplők között. Kérjük, hallgassátok figyelmesen a résztvevőket, és a zenei betéteket énekeljétek velük együtt. Sors, nyiss nekem tért! Hadd tessek az emberiségért valamit! Ne hamvadjon ki haszon nélküle nemes láng, amely úgy hevít. Láng van szívemben, égből eredt láng, fölforraló minden cseppért, minden szívütésem egy imádság a világ boldogságaért. Ó, vaj, ha nem csak üres beszéddel, de tettel mondhatnám el ezt. Legyen bár tettemért a díj, egy új Golgotán, egy új kereszt. Meghalni az emberiség javáért. Mi boldog! Milyen szép halál! A csalogány az alkony madara, már vége felé jár az éjszaka, a hajnal közeleg, most a világnak nem csalogányok, hanem pacsirták ellenek. Mikor a lánc lehull, a rab lábairul, még sokáig úgy jár, mintha rajta volna, mert ez szomorú terhet, annyira megszokta. Járjatok be minden földet, melyet Isten megteremtett, s nem akadtok bizonyára a magyar nemzet párjára. Vajon mit kell véletenni? Szánni kell-e, vagy megvetni, ha a föld Isten kalapja, hazánk a bokréta rajta? 100 vasutat, 1000-et csináljatok! Csináljatok! Hadd fussák be a világot, mint a testet az erek. Miért nem csináltatok eddig is már? Vas hiányzott, törjetek szét minden láncot, majd lesz elég vasatok. Ha férfi vagy, légy férfi, erős, bátor, szilárd, s akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem árt. Légy tölgyfa, mit a fergetek kiképes dönteni, de méltóságos derekát meg nem görbítheti. De mit tűr a szolgaságnak népe? Miért nem kér föl, hogy láncát letépje? Arra vár, hogy Isten kegyelméből azt a rozsda rágja le kezéről. Dalaim még ilyenkor teremnek, villámlási haragos lelkemnek. Szent hazaszeretet, mibe már csamtollam, hogy dicső képedet híven lerajzoljam. Oly híven, oly szépen, hogy megbűvölt kirád szemét fogja vetni, hogy örök tanyára tégy szert valamennyi magyar kebelében. Még kér a nép, most adjatok neki! Vagy nem tudjátok, mi szörnyű a nép, ha nem kér, de vesz, ragad. Nem hallottátok Dózsa György hírét? Izzó vastrónon őt elégetétek, de szellemét a tűz nem égeté meg. Mert az maga tűz, úgy vigyázzatok, ismét pusztíthat el áng rajtatok. Egyik kezében eke szarva, másik kezében kard. Így látni a szegény jó népet, így ont majd vért, majd verejtéket, míg csak élete tart. S ha jő az ellen, vért miért ont? Kardot miért onga? Hogy védje a hazát? Valóban. Haza csak ott van, hol jog is van. S a népnek nincs joga. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mindegyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánaán.
S holttestemen át fújó paripák száguldjanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engemet összetiporva. Ott szedjék össze elszórt csontomat, ha jön majd a nagy temetési nap, hol ünnepélyes lassú gyászzenével és fátyolos zászlók kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értet haltak, szent világszabadság. Miért kérdezed, hogy mit tegyen, aki későn jött közénk, de sajnos már lélektelen? Miért kérdezed, hogy merre jár, aki elvakultan indult el, s most új csodákra vár? Miért kérdezed, mi vár még rád? Tudod, hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. Miért kérdezed, mi lesz a tét? A költő így felelne rá, ha köztünk élne még. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Van-e más, amiben hiszel, ha már nem marad semmi sem? Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Visz az út valami felé, ami nem volt még talán sosem. Nincs új világ, a régi él tovább. Tudod, hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. Magyar vagyok, s arcom szégyenben ég, szégyenlenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, s hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet, mert szeretem, őn szeretem, imádom gyalázatában is nemzetemet. Szétszakad a horgony, futgályám, elmarad a part, s ringat habkarján a látkör nélküli tenger. És míg az orkán zúg, s a felhők dörögnek, én a lant idegébe kapok, s vad tűzzel zengi a lajkam harsány himnuszodat, százszor szent égi szabadság. Vérpanoráma lengelődtem el, a jövendőkor jelenései. Saját vérük tovább a fullnak bé a szabadságnak ellenségei. Egy kis mennydörgés szívem dobogása, s villámok futnak által fejemen. S keblemre hajtva fejecskéjét, alszik kis feleségem mélyen, csendesen. Kemény szél fúj, lángra kap a szikra. Vigyázzatok a házaitokra, hát ha mire a nap lehanyatlik, tűzben állunk már tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitézség benned, vagy apáink halálával elhalt? Illik-e még oldaladra a kard? A világot védtük hajdanában, a tatár és a török világban. Vajon most, ha eljön a nagy munka, megbírjuk-e védni mi magunkat? Dicsőséges nagyurak, hát hogy vagytok? Viszkete úgy egy kicsit a nyakatok? Új divatú nyakra való készül most számotokra, nem cifra, de jó szoros. Tudjátok-e, mennyit kértünk titeket, hogy irántunk emberiek legyetek? Vegyetek be az emberek sorába, rimánkodott a szegény nép, s hiába. Tábra magyar, mi a haj? Itt az idő, most vagy sor. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válaszatok.
rabok voltunk, mostanáig kározottak, ősapáj, kik szabadon éltek és halt. Szolga földben nem nyughatnak. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Se onnyai bitangembe, ki most, ha kell, halni nem. Kinek drágább rongyülete, mint a haza becsülete. Fényesebb a láncnál akar, jobban égkesíti akar. És mi mégis láncot hordtunk, üde veled régi kardunk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ó, szabadság, hadd nézzünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád epedve, annyi éjjel által, mint kísértett bolygott lelkünk a világban érted. Kerestünk mi égen földön téged, egyetlen egy igaz istenséget. Te vagy örök, a többi mind bálvány, mely leroskad egy ideig állván. Magyar történet múzsája, vésőt soká nyugodott. Vedd fel azt, s örök tábládra vést fel ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink, míg egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint mink 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok gondolatink szárnyai, nem vagytok már többé rabok, szétszabad már szállani. Szabad sajtó, már ezentúl nem féltelek nemzetem, szívedben a vér megindul, s éled a félholtetem. Ott áll majd a krónikákban nevet pesti ifjúság, ahon a halálórában benned lelte orvosát. S míg az országgyűlés ott fenn, mint szokása régóta, csak beszél nagy sikeretlen, itt megkondult az óra. Megint beszélünk, csak beszélünk. A nyelv mozog, a kéz pihen. Azt akarják, hogy Magyarország inkább kofa, mint hős legyen. Dicsőségünknek kardja, csak most készültél, és már a rozsda esz. Meglássátok, ma holnap minden az ókerékvágásba lesz. Föl, föl, hazám, előre, gyorsan! Megállni félúton kívánsz. Csupán megvan tágítva rajtad, de nincs eltörve még a lánc. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszélt, mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztók föl zajunkkal, nagy álmából a hazát. A földet, mely koporsó volt, s benne egy nemzet a halott, megillettük, és 14 millió szív földobogott. Egy szóvá, s egy érzelemmé olvadt össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadság vala. Abban lelünk mi jutalmat, megnyugoszunk mi azon, bárki is a dicsőség, a hazája a haszon.
Szabad a magyar nép, szabad valahára, kinek láncot vertek kezére, lábára, s görnyed derekával a rabigát vonta, mintha csak állat és nem ember lett volna. Haza és szabadság, ez a két szó, melyet először tanuljon Dajkától a gyermek, és ha a csatában a halál eléri, utószor e két szót mondja ki a férfi. Egy ember szól, de milliók nevében. Mint őseink egy ezred év előtt tevének, azt kell tenni most ti nektek. Bármi erővel, bármi áldozattal, bár mindegy szálig elvesztek belé, hazát kell nektek is teremteni. Egy új hazát, amely szebb a réginél és tartósabb is kell alkotnotok. Egy új hazát, hol ne légyenek kiváltságok kevény nagy tornyai, sötét barlangok, de nevért anyák. Egy új hazát, hol minden szögletig eljusson a nap, s tiszta levegő, hogy minden ember lásson, s épp legyen. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ilaj hullámokat, rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot, halljátok a zenét, akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok. Hamulat a nép, és üvölt a tenger, hánykotnak a hajók, süllyednek a pokorra, az árbóc és vitorla, megtörve téppel, ó, tombolt ki, te özön víz, tombolt ki magad, mutasd még, őszült ajték oda. Jegyezd vele az égre, örök tanúságunk, ha bár föl a gálya, és alul a víznek árja. Azért a víz az ő. Föltámadott a tenger, népek tengere, ijeszt beget földet, szilajú lábokat, rémítő ereje. Halljunk meg, ha nem szabad már élnünk. Halljunk meg oly szépen, oly vitézül, hogy azok is megsirassanak, akik eltörölnek a földnek színéről. Legyen olyan minden ember, mintha Zrínyi Miklós unokája volna. Harcoljon úgy minden ember, mintha egyedül rátámaszkodnék honja. Föl hazám, föl nemzetem, magyar nép! Lépj a síkra gyorsan és egyszerre, mint a villám oly váratlanul, oly erővel törj ellenségedre. Vedd elő és köszörült ki, magyar nemzet! Régi kardod, melyet eddig a zsarnokság veled együtt fogva tartott. Vedd elő, és mosd le róla a szennyet, hír dicsőséggel. Mosd le róla hevenyén, a vörös rozsdát, vörös vérrel. Te csillag, te a népek hajnal csillaga. Megvirradt, fölébredett a föld, fut a hajnaltól a nagy éjszaka. Szégyeneljük szolgaságunk éjét, zsarnokok, rátok száll haragunk, s a reggeli imádság fejében Istenünknek vérrel áldozunk. Álmainkban, alattomban megcsapolták szíveinket, hogy kiontsák életünket.
de maradt még a népeknek vére, annyi, ami fölkiált az égre. Tiszt vagyok, ha lát a közlegénység, tisztelkedve megyen el mellettem. Én pirulok, gondolván magamban, nincs igazság ebben. Nekünk kéne köszönteni őket, mert mi nálunk sokkal többet érnek. Tiszteljétek a közkatonákat, nagyobbak ők, mint a hadvezérek. Ha megtérnek csonkán a csatákból, koldusbotot áld a hazanékig. S ha elesnek, a felejtés árja foly sírjukon, s neveiken végig. És ők mégis neki mennek bátran, az ellenség kardjának, tüzének. Tiszteljétek a közkatonákat, nagyobbak ők, mint a hadvezérek. Hazám, hazám, magyar haza, elátkozott föld vagy hát? Ki volt ki így megátkozza, hogy rajtad a szabadság, örökké csak földön futó legyen? Ki pillanatra hozzád menekül, de amint jön, megint megyen, előzik kérlelhetetlenül. Hányszor kelénk fel 300 óta lerázni hősileg a bilincseket, s kardunk mindig behult a vérfolyóba, meg meghasított keblünkből eredt. S ájulva, amint a földön feküdtünk, kacagva tombolt a zsarnok fölöttünk. Tekints ág, tekints szabadság, ismerd meg most a népedet. Mi időd más könnyet sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. Száraz még a föld, de jön. Majd a sós talajt, vagy kell-e még több, hogy áldásod ne érdemetlen szálljon ránk. E hűtlen korban mi utolsó egyetlen híveid valánk. És ki tudja, tán utolsó, legutolsó lesz a dal. Tán, ha téged most leteszlek, többé majd föl sem vehetlek. Hangod, életed kihal. A hadistenhez szegődtem, annak népéhez megyek. Esztendőre hallgat a dal, vagy ha írok, véres karddal írok költeményeket. S szólj erősen, lantom, hogyha már utolsó edalod. Hirtelen ne halljon ő meg. Zengjék vissza az időnek bércei, a századok. Európa csendes, újra csendes. Elzúgtak forradalmai. Szégyen rá, lecsendesült, és szabadságát nem vívta ki. Magára hagyták, egymagára a gyáva népek a magyart. Lánc csörg minden kézen, csupán a magyar kezében cseng a kard. Ha a mi fényünk nem lobogna a véghetetlen éjen át, azt gondolhatnák fönn az égben, hogy elenyészett a világ. Tekints ránk, tekints szabadság, ismerd meg mostan népedet. Midőn más könnyet sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. Vagy kell még több, hogy áldáson ne érdemetlen szálljon ránk? E hűtlen korban mi utolsó, egyetlen híveid valánk. S én bátran állom a csaták tüzét. Tudom, hogy a golyó nekem nem vét. Tudom, hogy a sors őriz engemet, hogy engemet megölni nem lehet. Mert én leszek. Nekem kell lenni. Kiha elleninket mind a föld fedi, megéneklem majd diadalmadat. Szabadság és a szent halottakat, akiknek vére volt keresztvized, s halálhörgése bölcsőéneked. Meg kell, hogy érjem azt a szép napot, midőn áldásodat ránk adod, és mi annyi átok teljes év után sírunk, mosolygunk az öröm mián. Midőn mit eltört láncunk áldanesz, egy szabad nemzet imádsága lesz.
meg kell, hogy érjem azt a nagy napot, melyet lantom, s kardom fáradott. Hely az lesz ám a nap, és mégse tudom, hogy mit szeretnék jobban. Hazamenni, e majd a harc végén, vagy itt elesni a harcban. Társaim arcáról, akik elhullanak, én arról azt látom. A hazáért halni legnagyobb boldogság ezen a világon. Munkára hát! Föl a munkára, lelkem! Ne légyen egy nap, egy perc elveszítve. Nagy a feladat, az idő repül, s az élet rövid. Mi célja a világnak? Boldogság, s erre eszköz. A szabadság! Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan, s hogyha kell, elvérzenem, mint elvérzettek oly sokan. Fogadjatok, ti szabadságvitézek, fogadjatok szent sorotok közé. Zászlótokhoz hűséget esküszöm, s ha hogy véremben lesz egy pár tütőcsepp, kiontom azt, kifecsentem belőlem, ha bár szívemnek közepén lesz is. Négy nap dörgött az ágyú vízaknas déva közt. Ott minden talpalatnyi földet vér öntözött. Fehér volt a világ, szép fehér hó estebe. Úgy ömlött a piros vér a fehér hóra le. Négy hosszú nap csatáztunk, rettentő vagy csatát, minőt a messzelátó nap csak nagy ritkán lát. Mindent megtettünk, amit kívánt a becsület. Tíz annyi volt az ellen, győznünk nem lehetett. Szerencse és az Isten tőlünk elpártola. Egy pártfogó maradt csak velünk. Ez Bem vala. Ó, Bem, vitéz vezérem, dicső tábornokom. Lelked nagyságát könnyes szemekkel bámulom. Sok az orosz, nagy a száma. Mi haszna? Több lesz ott a magyar, talán 100 is jut egy oroszra. És ha volnánk kevesebben, mint azok? Hála Isten, minket hív úgy a világ, hogy magyarok. Minden, ami szent előttünk, kockán van. Ha a világ támad is meg, győznünk kell a csatákban. Ha milliómnak el kell veszni, vesszen el! Ki fogna most fukarkodni életivel, vérivel?
És te Isten, magyarok nagy Istene, légy népeddel, hű népeddel, jó népeddel, légy vele. Tedd hatalmad fiaidnak lelkére, világdöntő haragodat fegyvereink élére. Szörnyű idő, szörnyű idő, s a szörnyűség mindegyre nő. Talán az ég megesküvék, hogy a magyart kiírtja. Minden tagunkból vérezünk, hogy is ne, villog ellenünk a félvilágnak kardja. Egy szálig elveszünk-e mi? Vagy fog maradni valaki, leírnie vad, fekete időket a világnak? S ha lesz ember, ki megmarad, el tudja-e gyász dolgokat beszélni, mint valának? S ha elbeszéli úgy, amint megértük ezeket mi mind, akad-e majd, ki ennyi bajt higgyen, hogy ez történet? És a beszédet nem veszi egy őrült, rémülésteli, zavart ész meséjének. A szőlő a napsugaraktól érik. Még édes lett, hány napsugár lehelte rája élte melegét, hány százezer, hány millió napsugár. A földet is sugárok érlelik, de ezek nem napsugárai, hanem az embereknek lelkei. Minden nagy lélek egy ilyen sugár, de csak a nagy lélek, s ez ritkán terem. Hogyan kívánhatnók tehát, hogy a föld hamar megérjék? Érzem, hogy én is egy sugár vagyok, amely segíti a földet megérni. Csak egy nap tart a sugár élete. Tudom, hogy amidő megérkezik a nagyszüret, akkorra én már rég lementem, s parányi művemnek nyoma elvész az óriási munka közt. De életemnek a tudat erőt ad, halálomnak pedig megnyugovást, hogy én is egy sugár vagyok. A magyar nő megint szép lesz, méltó régi nagy híré. Rákentek századok, lemossuk a gyalázatot, hogy sírja én domború unokáik leborul, és áldó imádság mellett mondják el szent neveit. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok Istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A műsor közreműködői voltak 9. A. Vég Dóra, 1. A. Trintér Patrik, 1. B. Király Attila, 2. A. Keleti Milán, 2. B. Tóth Dániel, 2. E. I. és Áron, 3. A. Tomopulosz Bence, 3. B. Máté Anna, 4. A. Tóth Panni, 4. B. Barna Benjamin, 5. A. Kotán Tamás, 5. B. Sándor Anna, 6. A. Weiner Marcel, 6. B. Barna Veronika, 7. A. Katona Viktória, 7. B. Pálya Hanna, 7. C. Uman Dávid, 7. D. Bagdád Sándor, 8. A. Tóth Franciska, 8. B. Héja Emese,
8. C. Nagy Dávid, 8. D. Újvári Szilvia, 9. B. Szent Királyi Dóra, 9. C. Glatfejder Hanna, 9. D. Simon Barbara, 10. A. Húzabos Dorina, 10. B. Korondi Bence, 10. C. Újvári Eszter, 10. D. Cifrus Eszter, 11. A. Nyeste Dávid, 11. B. Kovács Barbara, 11. C. Öreg Botond, 11. D. Kotán Krisztina, 12. A. Apor András, 12. B. Szabó Gyula, 12. C. Csigi Máté, 12. D. Merényi Péter. Szólóének Alfarman Petra 9. A osztály, kamarakórus Alfarman Petra, Hegedűs Anasztázia, Miklós Réka, Végdóra 9. A osztály. Akusztikus gitár és ének Sallai László 2009-a és Korándi Dávid. Műsorközlő Kósa Anna 9. A osztály. Ünnepi megemlékezésünk zárásaként énekeljük el együtt a szózatot.